Buckalakok támadtak meg Java robotkereskedőket a Tatooine-on. A homoksiklóba rejtett kamerák mindent rögzítettek. Mindjárt mondjuk a részleteket. Réges-régen, egy messzi-messzi galaxisban. Élelmiszerbotrány. A Coruscantra is került a bantahusos lazanyéból. Ellenzékben. A lázadó szövetség élére áll Bajnai Gordon és Gyurcsány Ferenc is. A birodalom azt állítja, együtt tették tönkre a galaxist. Tömegek előtt. Palpatine szenátor fényévérték előtt tartott. Szerinte a birodalom ma jobban teljesít. Önök a híradót látják, az erő legyen önökkel. Csillagromboló karambolozott teherszállító hajóval az Utapau bolygó mellett. A helyszínelés még most is tart. Ott van tudósítónk, R2-D2. R2, tudhatunk-e már valamit a baleset körülményeiről? Igen? Vannak-e halottak vagy sebesültek? R2, köszönjük szépen!